Erre jöjtán, erre mentek. Hát, te lomhadög, leülsz-e? Látod? Ó, te medve címer! Én utazni, nem szaladni jöttem. Ó, vadállat! Ám de várj itt, míg házba térek. Utasítást ad talán, vagy ha nem, szállásra fölvesz a jövendő éjszakán. Ennyi akság, ennyi bolygás. És miért? Egy asszonyért. Egy picin kis asszonyért. S abból is csak mennyi asszony. Jaj, bokám, jaj, térdeim. Én bizit leülök addig. Gyámolítom a falat. Kiskomám, szeretsz-e még? Ahogy mind a két szemed lábad ujját ékesítse, arra néz és engem önt le. Még ez ám a ferdehad. Féreg innál meg, borát. Olyan, mint a kéneső. Hadd csorogjon a szeméden. Hé! Az ördögökbe! Vagy te voltál, szentöcsém! Semmi, semmi, no. Nagyot nőj! Nőj te! Vénbak akkorát, mint a legfőbb tátrabérc. S akkor ünnepelj, mikor legtöbb mennykő üt beléd. Szedte vettét? Még bizony rám szoknak, ha itt ülök. Már csak feltápászkodom. Ó, ha mackóig megálljunk, a Bitófa vár reád. Ezt az Isten szép lovát úgy cseréltem egy juhásztól 33 birka bőrön, s természet szerint szegénytől, azt is tőle loptam el. Csillagot nem rúg, de mondják, jobb szamárom, mint gyalog. Most a szállást megtekintem, addig mackó, meg nem moccanj. Én s Bitófa. Ó, te sárkány, ahogy a penész befogja mind a két személyadat. De jól van. A Bitó fölül, s a szamárnak szamarán uriásan lovagol. Ez vidéki, stán iszákos. Majd jól megfizettetem. Kedves úr, szegény szolgája. Úgy is illik. Vagy úgy. Jó napot, Dimitri bátya. Csillagom szülötte, hát még itt is megterem kertet. Ó, mi mindenütt vagyunk, mint a napfény. Menj dörgöttét! Miért nem, mint a gyoms giliszta? Mondok egy kis papramorgót, nem parancsol, édes úr? Szinte mérgelődtem. Egy kis... Ó, igen, de törkölj, ugye? Vagy talán rozs? Mentsen Isten! Szilva, kedves úr, valódi! Szilva, finoms, oly erős, hogy? Most nem szomjúzom. Bizony, mondhatom pedig, hogy ilyet nem találni messze földön. Majd egyébkor. No de tessék! Annyi, mint az ide hát. Majd hiszen Dimitri bátya meg lesz szám az ára is, mert mi itt fogunk tanyázni. Á, szegényke, pénze sincs. Mindjárt itt leszek. No, végre emberemre is találtam. Mondom, szinte szomjúzom már. Olyan szörnyű éh vagyok. Nos? Isten útja, kedves úr. Szívesen adnám, de nincs. Nincs-e? Ó, bab, ó, olaj, miért nem öltétek meg őt? Hé, hová? Vagy kent is itt van. Majd leszállok egyet el. Semmi szállás, csak maradjunk. Jó, szelíd egy állat ez. Ott imént, hogy érkezém, egy Bitófához kötöttem. A Bitófa én valék. Furcsa. Hát Bitófa úr, csak maradjunk a szamáron. Jaj, nekem, hogy veszne meg, még az olba is behúcol. A csipke bokról rózsa nem teremne. Bolond madár volna, ki ráröppenne egy dínom-dánom. Délben kell tehát találnom, mert egyébkor tiltva van. Ó, idő, csekély idő, mind fogsz te tőlem elsuhanni. De sietnem kell, megyek. Balga! Mindjárt! Balga, hol vagy? Jössze már! Jaj! Megkötöznek! Majd megoldlak, csak ne mozdulj! Itt vagyok már! Csongor úrfi! Mit süvölt ez dőre állat? Csak kiállték, hogy ne fuss! Csongor úrfi! Nos, mi kell? Mondok, merre lesz menésünk? Jöjj utánam! Csongor úrfi! Megveszél, hogy úgy üvöltesz? Légy nyugodt, csak visszahangzik, amit ordíték előtt! Csongor úrfi! Ó, természet! Légy egészen visszahangzó, szép nevével zengj örökké.
Csongor úrfi! Nézd, leánykám, itt van a lak. Tégy azonként, mint beszéltem, mi karodba csalhatod akkor. Érts meg! Akkor olla vagy, ég, lobog, mint a tüzes bérc, s repkény karjaid közül el ne hagyjad bontakozni. Menj, siess, és ékesülj fel! Én a kertbe térek addig, ott vigyázok dolgaimra, s majd a csongor álom által elszalaszta kedvesét, ezt ölelje meg csalódva. Saha, ha majd a förtelemből ébred, és irtózni kezd önmagától, életétől, majd a tiszta nyugodalma, mint vihartól felzavart tó, oly habokkal víj a lelkét, és örökre, mindörökre látja tűnni szép világát, a szerelmet, édes álmát, s keble, mint az elhagyott ház, oly rideg bús, oly komor lesz, akkor lásson engem ülve, örömömben énekelve, megnyílt sírja szélein. Berre, berre, hopp-hopp, mit vadásztál, kiskolott? Itt az elromolt örökség. Több, mint várhat a reménység. Visszalopjuk, visszalopjuk. Nem, cseréljük, stréfoság lesz majd, ha rajta menni vágynak, és a bocskort ostorozzák, és a bocskor nem megyen. Jól van, elcseréljük. Palástot? Hol szerezted? Kis zsidótól vettem el, a hideg már majd megvette, hogy ne fázzék, sárba tettem, és nyakiglan eltemettem, hogy nyavajgott, mint üvöltött, mint a hátul metszenék. Ha, jól van, elcseréljük. Bocskor is van, nézz ide! Puszta palláson hevert már, lopva nőszödben egérke, s fölnevelte kölykeit, vesztelen kis férgeket. Cincogások jelt adott, a kandúr ott szambogott, a bocskorra felkapott, én a kandúrt földhöz üttem, és a bocskor teledeltem. Ez cifra kis mulatság. Nézd, ez ostort. Nyakkötő volt. Egy szegény dögfügge rajta, aki még élt, ma király volt. Most alatta fut el a szél, és az árvíz el nem érte. Én levágtam madszogából. Nézd, ez a szép ostorom van. Atyak, ezt is elcseréljük. Hadd maragjon a banya. Ucbocskor, meg ne csosszanj! Isten hozzád kapufa! Miért hivatlan bűnös álom? Miért ömölsz el most szememre? Most, midőn szerelmi kére földelelne szép világom. Hány király óhajtas nem jött áldomásod ón szemére, hány busongó szív könyörgött, hogy borulnál sebb helyére. Mindazoktól elfutottál, itt mulatsz a boldogabbnál, aki ébren vágyna lenni, tünde karján édelegni. Egy gyepágy kínálkozik hűvös illatú ölével, s elföd a lomb ernyejével. Jár, fogadd el, itt pihenj meg. Balga, kelts, ha kedvesem jön. Ah, tovább nem állhatok. Vaj, ha még leszunnyadok, bal szerencsém elkerüljön. Jaj nekem! Mit látok ott? Alva vár egy csongor engem, aki érte a halálból visszatudnék lelkesedni. Alva vár engem ő? Tán csak rólad álmodozni szunnyadott el, míg lejőnél. Mert az álom édes álom arról, kit szívünk szeret. Hagyj el, Ilma. Hagyj magamra. Engedelmet, rózsaszáj, hogy virágodat szedem. Csók, szelíd galamb te. Menj el. Csak te vagy szelíd eléggé, mely az álmak hajnalából visszahíjad szellemét. Hát nem ébredsz, édesem. Visszarablott csókjaiddal, hogy fogoljál így. Nem ébredsz. Hiába csattanál el csók, te hittelen galamb, hírhozónak vissza nem térsz. Csongor, ébredj! Mint derült ég arcod olyan, napja nincse, nincse fény, mely elfogadjon égve, agva kedvelődet. Nyisd fel,
Nyisd a szemet, mely megbírt a szívemet, mely belőle, mint korán nőtt szép virágot, a szerelmet fölcsalá, s most fagyni hagyja. Nyisd fel! Nyisd a szemet, melyben üdvöm gondolatja fogva tartja lelkemet. Kedves, ébredj csókjaim közt. Elcseréltem ajkamat, elveszítém magamat. Kelj, találj fel karjaid közt. Csongor, hát nem kelsz-e fel, még ma láthatsz, holdra kelve tartományokat bejárhatsz, tévelyekhetsz, bujdokolhatsz, bú magadnak, kín nekem, nem találsz meg, soha ne. Csempe szádat jól, ha nézem, és vitorla két fülednek lebvelógó szárnyait, és ha nézem görbe lábad lőcsnek épül csontozatját, ó, te messze földi vendég, úgy hiszem, hogy ösmerélek. Úgy van, s hogy ne volna úgy. Ó, szemem világa, te! Jaj, ne mondd azt! Gyík lehetnék, sánta koldus tyúk szeme, csak szemed világa, nem? Szólj, szurokba mosdol-e, vagy mitől van, hogy pofádon szinte fénylik a sötétség? Mint a rongyos csizmaszáron, melyet a szegény deák tolluírral megcsiszolgat. S mégsem ösmersz, bűnvirág te. Ó, én csillagom, galambom. Ó, az Istenért ne tedd azt, tégy akármit, üs agyon, csak ne kezdj elmosolyogni, oly vagy akkor, mintha társát koncevő ebb megmorogja. Látod, angyalom, mi jó vagy, ó, én boldog szerető. Ó, te fűszpa, ó, te tőke, mégsem ösmersz. Nézz ide, böske, hitvesed vagyok. Vagy hogy megdicsértelek, az vadít el? Jössz te, inkább félrenézek, úgy ölej meg. Kedves, édes házi bútor. Ó, te puskaporszagú, hol pokolban vetted e bűzt? Csókot, asszony? Jaj, megégtem. Ez pokolnak fajzata. Meg nem otszony, mert befallak és megeszlek, mint az almát. Jaj, nekem. Nem álom ez. A kajánság műve inkább. Elrepül egy gyors időm, már menni kell és nem remélni. Mindörökre kínban élni. Lelkem édes gondolatja, csongor, itt marad fölötted. Vajha, ó, megsiratandó, vajha még meglássalak. Mit parancsolsz, asszonyom, majd ha ébred, mondanom. Mondd, hogy egy szeggel magasbra villogó kardját akassza. Úgy gyanítom, bűnfia, eszköze rosszban te volt. Ilma, menjünk gyász utunkra. Így, la! Ébredj, tolvaj Urfi, és bámuld meg a napot! Mintha mély sír lettem volna, s benne lelkem a halál. Oly sötét volt álmaimban a sors, mely fölöttem áll. Szólj, mi történt, míg aludtam? A tündérek itt valának. És te, rettentő gonoszság, alva hagytál, nem verél fel? Mint csalódol, jó uram, annyi szóra, annyi zajra, azt csodálom, hogy reketté nem levégte meg siketté, mint szamárnak vemhe, mely édesanyját elveszíté, vagy mint a szamár maga, mely kemény szelet jövendől úgy üvölték, úgy rikolték, és az a mész forradék mit tőn és nem tőn miattad, fölvevénk és meg letett. Szólogattunk, megsirattunk, mint hiába nem kell él. Átkozottak gyermeke, mindeneknél átkozottabb. Aj, most merre térjek én?
Ó, az elveszett időt, melyik isten, melyik ember szerzi vissza életemnek? Elment, mint sebes hajó, nyom helyett örvényt hajó, melyben elmém sírja nyílt meg, s összetépet lelkemé. Jobb szeretnék messze lenni. Most hová, haj, merre menjek? Szólj, midőn ment, mit beszélt? Azt izente, hogy magasbra tedd egy szeggel kardodat. Hach, mi az? Hát csalt vetének, és talán e szolga arra bűnös eszközül szegődött. Úgy van, úgy van. Szörnyen úgy van. Csalfa szolga, haj megérte! Futsz-e, fuss bár bűncseléde, űzni foglak, mint az árnyék, és árnyékká rontalak. Így mi? Most belém szerethet még a szívtelen halál is. Túl a Tiszán, túl a Dunán, innen is, úgy kalambom a kis leány, ha hamis. Ah, bizén már únom is a bolondos vénanyú biztatott, hogy szép fiú jön. S most az ördög sem köszönt be, még az ördög öccse sem. Pesten jártam iskolában, térdig jártam a rózsában. Ah, szegény levelkék, elszaggattalak. A rózsalevél, kicsi rózsalevél, miért van, hogy halovánnyá lettél? Halovánnyá, mint a lány orcája, mint a télnek hideg óruhája. Rózsalevél, kicsi rózsalevél. Jaj nekem, kimond a jajt. Ah, ledér, ledér, hol van a te régi kedved és mosolygó gyermekálmod? Sírsz-e? Sírj, ha nem nevethetsz. Régó hajtott könyv szemedben, rózsakendők kezeidben, sírj, s töröld le könnyedet. Ah, ki ő? Mi zaj közelget? Én bolondos, mit csináltam? Nem, nem, ezt nem állhatom ki. Ó, magány, te ölsz meg engem. Beste lélek, rossz hada. Engem így elzárni tőle. Holba zártak? De kitörtem ajtaját, s ím hordozom. Aki nem hisz, lássa meg. Á, bocsánat, szép kisasszony. Vagy talán csak ő kegyelme? A tündér az eszem adta. Ó, de szépen fut, szegényke. Szörnyűség. A vén tarisznya így bohókás majmot űz rám. Ó, vigyorgó fakutya. Nem, nem, abból semmi sem lesz. Megszököm. De még előbb megcsigázom a bohót. Ah. Sóhajt. Ah. Ó, szegényke, mint a bőti szél az úton, oly keservesen sóhajt. Szólj, parancsolj, mit tegyek? A világot, mint darab húst, érted, fölfalom, ha kell. Eltaláltam, már vidámabb, s a lelkem, hogy mosolyg, oly ördöngős kedvesen, mint a teli pince száj, melyben a piros bor áll. Most majd én is rásóhajtok. Aha. Ah. Az élhetetlen, már nekem kell arra térnem, mert különben ott ragad. Kedves! Ó, én boldog állat minden emberek között. Nem vigasztalsz meg szavaddal. Lásd, én bús vagyok miattad, mint az árva gerlice. Ó, a lelkem gilice. Tám meg is kén már ölelnem. Ú, de csongor. Megbocsásson, hogy nem ő szíveltetik, és hogy balga szebb kölyök tám, arról balga nem tehet. Ott kemény lesz térded aljó. Sőt, itt jó helyen vagyok.
Hagy pihenni lábaidnál. Ó, ökör, sőt, csorda, mit csináljak? Ím, hogy kedvedet tegyem, itt ölellek, édesem. Ő ölel meg, ó, szerencse. Légy szelírbor, meg ne folyt. Széved a rév, ott kötök ki. Ékes ifjú, el ne ülsz. Ó, én ékes ifjú, én. Huny szemet, te gyöngyvirágom, mert megégetsz. Huny szemet. Ó, te csalfa, hát behunnyam. Hunyt, ha kedvesz. S így maradjak. Így. Szerelmed zálogául nem kívánok egyebet. S ah, mi szép, mi kellemes vagy, mint a macskafaj vakon. Hát ne nézzek még szemedbe, kincsem adt a kis csalója. Légy türelmes, kedvesem. Így öled atyát, fiát? Én tudom, hogy megszököm. Mi puhák szép karjaid, mint a szép fehér szalonna, kedves édes oldalborda. És ez a fürt, ó, ölellek. Szürke lószőr és faláb. Hát ki látott így csodát? Férgek háza, bolha fészek, összezúzlak átkozott szék, tűzre teszlek tolvaj szerdék, menj dörgő! De nem haragszom, Csongor úrfit kell kutatnom. Mit csináljak? Mit tegyek most? Ó, szerencse! Itt van a kincs! Búsoljon a szamár! Elég nagy feje van! Balga vígan éli napját, a bocskorba dobja lábát, s úgy megy, mint a gondolat! De te bocskor! De te szíj! Csongor úrfinál legyek! Nos, megyünk vagy nem megyünk? Ebbíd azt csoszogja, nem. Átkozom, rossz bocskora, arra vár, hogy én vigyem, vagy hogy jól megabrakoljam. De te szürke, de te ráró! Most szaladj, ha tudsz, hitetlen. Így adod ki béremet. Úgy, hogy a helyen megöllek. Áruló, ki elraboltad minden üdvösségemet. Semmit én meg nem raboltam, mint imént ez egy ütést. Ezt is jó szívül adád. Csúfolódol! Vesz el, álnok! Úrfi, én nem értelek! Nem? Na, megteszem, hogy érts! Miért akarsz a földre nyomni? Hogy nyakadra hágjak, ördög, és tiporjam lelkedet! Ach, mi ez? Te kétszer is vagy? Balga itt, és balga ott? Bocskor itt, és bocskor ott? Most gyanítom. A Manó volt, aki megcsalt képed által. Most tudom, miért nem mehettem, és nyakamra miért tiportál. Ó, a végtelen világon senki sincs boldogtalan. Én egyedül vagyok az. És miért? A bocskorért! A bocskor nem csizma, bár lopni mégsem illik azt is. És az ördög visszaváltja, ami hozzá tartozik. Balga, hallod? Hallom, úrfi. Jöjj nyomomba. És hová? Azt ne kérd, ha még híven vagy. S így örökké bújdosásra szántad ifjú éltedet. Mindörökké. És azon túl. Égjen bár le akkorára a magas dél fénysugára, mint egy kisdett fénybogár, mely az égben félve jár, s úgy bolyongjon egyedül a sötétlő végtelenben, hogy magát se lássa többé. Én tüzénél akkor is még, tünde, érted, bujdosandom. Már ha úgy van ám, gyerünk bár, még csak annyi lesz belőlem, mint egy elfőtt birkaláb. Én is bujdosó lendek, és evendem, és ivandom, míg csak bennem, és benne tart. Birkalábot emlegettem, vajon ahová nem tettem, a szekrényben ott van-e? Hú, mirigy a vén utálat! Jaj, fejemnek, jaj, szememnek! Mi csodán kell borzadoznom? Két alak van, egy boszorkány, itt is, ott is. Az undok,
Söprű fegyver van kezeiben, rúdhalál sötét szemeiben. Csongor úrfi, jaj, segítség! Ablakajtón merre vagytok? Jaj, fejem! Jaj, tompolom! Minden el van veszve, minden. És kacag bolond mirigyen a pokolnak feneke. Hát mirigy csak oly eke, olyan szolga, dá pemét, melye minden gyávat szánthat, minden gyával lovagolhat. Nem! Nem! Mondd, pokol, hogy nem! Zúg, ha hallod, és feleld! Nem! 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 Itt vagy, érzelek. Átok érte, hogy feleltél. Átok hálad így anánt. Hal tehát! Egy jós lakik vémberek közsziklarésben. Kétszer alszik három hétben. Azt helyéből messze űzöm, s én jövendölök nevében. Tetszik, ugye? Megteszem! Tünde, Csongor, elmenendők a bereknél, és tanácsot tőlem, általam vendők, és elrontom a szerelmet, és helyette veszedelmet, maggyanánt vetek beléjük, hogy magokban vesszenek! Nem! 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 Ha szolgáltam valaha, lelket vittem utaidra. Csúfolódol? Tán meleg van, hogy kacajtücs kínjaidban. Gyáva szellem vesz magadban. Egy, meg kettő, három a szám. Nélküled megy végbe munkám. Itt van a kút, a jövendő mélyen nyugszik tükörében. Lássa sorsa visszáját benn a szűz, mely partjára feljön. Forri, kút habja, forri, tajtékot sodori. Csalfa esküvérrel írva, bűnös szívtől lángra gyúlva, mély vizetbe hullehamva. Forri, kút habja, forri, csillag, melyen a halál, csonton, embercsonton áll, felhő, mely a sírra száll, ahol vérzik a fűszál, szél, mely tűzben lángol áll, benveszők síralminál. Szálljatok le, szálljatok le! Mintha jönne, akit várok. Itt jön, itt van. Lássa most, amit meg nem álmodott. Én pedig Csongort hozom meg, hogy jövendőt itt vegyen. Évek éve múlhatik, még együlnek útaik. Ilma, jó jel. Jaj, minőhely, itt boszorkány lakhatik. Ó, nem. Itt egy jós lakik, egy ridegnő, mely időkben búvárkodva messze lát, s a leendők fonalát tartja biztosan kezében. Már ha úgy van, kesztyűt húzzunk. Itt van a szép kis tenyér, tiszta, mosott és fehér. Ami boldog pillanat. A varázskút nincs befödve, nem lebeg gyászfátyola. Boldog, aki most belénéz, azt nem éri bánat és vész, kedvez annak csillaga. Haj, de mégis rettegek. Borzadás fog el jövendőm még nem látott képinél. Ilma, menj elő te. Nézd be és beszéld el, mit látsz benne. Legföllebb is zöld vizet, s egy pár pislogó szemet, mely az úszó békafejből a világra fölnevet. Há! Nem! Oh, nem! Balga lelke! Hát, te vagy!
te vaj vagyok! Ó, a lelkem, hogy szeret, csókot kér, nem kenyeret. Jöjj! Ha nem jössz, én megyek le, s ott találom enyhemet! Ilma, látom lelked örvend, s boldogsága özönében fürdik, mint a vígmadár. Hagyj most engem, hagyj lenéznem. Ah, miért versz ki álmaimból? Fogfájásra ébredek. Balga, Balga, kedvesem, nem pártolsz el, ugye nem? Csillagok, kik a jövendőt fénybetűvel kék mezőben írjátok le a nagy égben, ti a menny szép szemei kedvező mosolygjatok a varázskút éjjelébe. Sorsom nyugszik rajtatok. Ah, mit áll? Mely világ? Zöld mezőben egy leányka s egy kis bárány játszanak. Szép és ifjú a leányka, fürges, dévaj a kis állat, és játékok oly vidám, olyan boldog, mint magok. De mely gyász tünemény az? Hős fiú jön fegyverestül, vérben, porban lankadottan elborul a szűz előtt, s ím a lányka összetépi hóruhája fodrait, a sebesre felkötözi keblebb patyolatjait. Hálabuzgón föltekint a vitéz, ó, mennyi kint kell megérnem. Ő az a hitetlen szerető, s a leányka, jaj, nekem. Asszonyom, ne állj tovább így, mert szoborrá változol. Balgatán megtetszett neki? Attól tartok, elszereti. Asszonyom, ha engeded, inkább osztozom veled. Nem szól, hallgat, sír szegény, én pedig fohászkodom. Boldog, tán nem boldog lányka, mondd, hová vész nézeted. Á, mi van család szemében, mely lerejtett kincs, hogy azt, mint búvára gyöngyöket, oly epedve, oly örömmel, mélyen, híven keresed. Á, ne higgy az álsugárnak, á, ne higgy, te mit beszélek? Ó, szerelme! Már ölében a leányka, harca gyenge, mint maga, csókjaig már arcain. A hitetlen, mely adó régen engem illetett, s melyet annyi gondom ápolt, annyi édes agodalmam, kettenők szerelmimen nélkülem, hogy osztakoznak. Jaj nekem, jaj kárhozottnak! A ligetben andalokba járnak ketten boldogul, s a bárányka, mint szerelmem, árván búsan elhagyottan, fejcsüggesztve jár utánunk. Játszótársa már nem játszik. Vagy játszik, és eljátsz a rég óhajtott üdvemet. Járnak, mennek a ligetben, s mindig mélyen és mélyebben. Ott kaján lom, itt könnyű. Nem látnak szem. Már ez mégis szörnyűség. Vesszen a rossz kútja. Inkább eltemessük, mint hogy árcson. Asszonyom, nézd, itt a kő. Ó, nem, Ilma. El kell vennem sors kezéből a kesernek telmértékű poharát. Most vagy máskor el kell vennem. Vagy az elme, vagy szerelmem győzni fognak szívemen. Mit találok? Új vidék. Puszta tenger, puszta szírt, és a szírton a leányka eltemetve bánatába, bomlott szívvel, bomlott hajjal, néz a hullám távolába. Jaj, hová lőn üdvössége, hol szerelme kéjei? A hitetlen fut hajóján, mint a szélvész, mely virágot tört le, fut kegyetlenül, és a szírton áldozatja, a megcsalt lány, összerogy. Égő szíve lángjait oltják tengerhabjai. Ilyen minden férfi szív. S Csongor, annyi kellemekkel, olyan arccal, oly szemekkel, Csongor öldökölhet így. Kárhozat légy, csalfakút, kárhozott a szellem is, mely pokolnak bűntövéből a világra felhozott. Puszta légy és elvadult, és vaduljon messze tőled minden, ami boldog és jó. Ó, hitemnek romladék a bánat, merre viszlek el?
Mely baj ez már meg nekem? Még Balgával sem csevegtem, s asszonyom már elmegyen. Balga lelkem, egy pogácsa van zsebemben, négy galambó, azt is itt hagyom neki. Már megjártam útamat kis leányzó képiben, jó tanácsot elfogadni, Csongort erre csaltam el. Kút leánya, kút csodája, kelj, ha keltelek, menj, ha küldelek, kút palackja, kút galambja, szállj, ha intelek, kút leánya, kút csodája, légy az ifjú csalogánya, hol hazája várva várja megpihentét, ott találja, csak szerettét, soha tündét, bár kívánja, meg ne lássa, mindörökre, mindörökre ne találja. Kész a jóslat veszedelme, itt a vendég, most helyemre. Merre tűnt el a leányzó? Jóslatot mondott, vehetnem, csak követném nyomdokát. Itt vagyok. Hú, mi vidéken! Itt ez a hely borzadásnak, félelemnek gyászhelye. Ez lesz a Jós lakhelye. Jós, időknek hű búvára, Jós a szirtek templomában, a homályos gondolattal társalkodva lakozó, Jós, ha Jósnak hivatol, s nem vagy a név ellenére rossznak, gyásznak hirdetője. Szólj! Szerelmem sorsa milyen? Merre törjek, merre térjek, kedvesemhez, hogy elérjek. Amit látni fogsz, kövess, szép leányka megnevest, arca csendes, mint az est, kit húnyó nap rózsa fest, szeme tündök, mint az est, melyben csillag fénye reng, lába könnyű, mint az est, mely a szellő játszva leng, út arra, hol az est alkonyába dőlni kezd. Arra indulj, ott pihenj meg, ott találod a kegyest. Álmok édes képzeménye, csoda szülte szűz alak, szólj, ki vagy, menj küldeménye? Csalsz-e, vagy jól láttalak? Ach, megállj! Vagy bár sietve menj világon s végeken túl, Csongor nem remeg bajok túl, fog követni, menj elő! Bámulok meg, bámulok, szám csekély a bámulásnak, de ha egyre bámulok, majd egyedül maradok. Asszonyám! Nem hall. Nagyasszony! Jaj, nagyot hall, nyomorú. Néne, egy kis jó tanácsot. Óha, még bizony kivernék mind a két szemem világát. Láncolapogó, az bizony bor. S ez meg olyan sült galamba, mint én nem vagyok az. Szállj le, szép piros palackom, szállj le hozzám, szép galambom, meg nem eszlek, meg nem iszlak, csak szívecskémhez szorítlak. Nem hiszik, s az nagy baj. Ó, én árva elhagyott legény. Intenek, hogy nyomba menjek, engem úgy sem megteszem. Várjatok meg, hely, megyek már. Itt vagyok már, szálljatok le, hadd fogódzam bennetek. Hújahúj, ha sapka vagy, üsd le azt a rőt palackot. Meglőn, amit mint akartam. S most aranyfa, szép gyümölcsöd, szép almád nekem terem. Meglapom meg, az lesz dolgom, s a manókat kergetem.